Sziasztok! 6 hete élek a szigeten. Ez alatt a 6 hét alatt teljesen megváltozott a környezet, körülöttem, és az életem is. Amikor ide érkeztem, akkor még szinte tél volt. Aztán tavasz lett, és most meg már szinte nyár. Körülöttem zöldült ki a sziget, és megjelentek az első virágok, az első hajtások. Elkezdett bezöldülni minden, és lettek új kis barátaim is. Egészen aprók, de itt vannak folyamatosan körülöttem. Nem vagyok egyedül. Megtanultam egyszerűbb dolgoknak örülni. Most már csak 43 perc alatt forr föl a vizem. Növényeket ültettem. Vakontúrásokból szedtem össze a földet, és mindenféle eldobott palackokból és konzerves dobozokból csináltam kaspókat. És úgy örültem az első csíráknak, mint hogyha más egy okostelefont kapott volna. Most már egész nagyok, lassan elültethetem őket. Szeretnék egy kertet készíteni. Igyekszem hasznos lenni a szigetnek, ha már így befogadott a természet. Egy csomó szemetet itt hagytak a horgászok az évek alatt. Azokat szedegetem össze és csoportosítom, meg kiírom, hogy ne szemeteljenek. Néha még a csikeket is összeszedem mások után. Hát, hogyha valami hiányzik a civilizációból, az a mosógép. Rettentő nehéz a természetben mosni. Le a kalappal a mosónők előtt, akik tényleg ebben a hideg vízben kemény fizikai munkát végezve takarították meg, tisztították meg a ruhákat. Minden nap mozgok. Tulajdonképpen a konditermem az maga a természet. A fák és a kövek. És amikor csak tudok, úszok. És boldoggá tesz a hideg víz. Talán edzettebbé is. Nagyon szeretek éjszaka elvezni, főleg a holdfénybe. Amikor tükörsima a víz és tükröződnek a csillagok. Itt a szigeten igazából nincs is semmim, de mégis úgy érzem, mintha mindenem meg lenne. Ennyire szabadnak még tényleg nem éreztem magam. De egy dolog nagyon hiányzik, amit a telefon és a internet nem tud pótolni. Az a személyes érintkezés a családommal, a szeretteimmel és a barátaimmal. Még egyszer boldog születésnapot, papa. Nagyon hiányoznak. Főleg azok, akik távol vannak, és régen láttam őket, mint például az öcsém, vagy Angliában élő barátom. Egy idő után az embernek úgy hiányzik az érintés, az ölelés, mint egy falatkenyér. Hiányzik a női gyengétség. Az, hogy a szeretteimet átölelhessem. De ez most mind nincs. De ezek nélkül is lehet élni. Értelmesen. Egy darabig. Mert azért nem akarok örökre itt maradni. Ha már húsvétkor is egyedül voltam, elmentem egy gyönyörű helyre. Egy belső tóra, ahova egy nádas csatorna vezetett be. Olyan volt felülről, mintha bunda lenne. Ahogy beértem, a fekete vízű kis tóra, körbevettek a nyüzsgő madarak, a kuruttyoló békák és a
Nádasban ívó halak csobogása. Szinte forrt a víz, de mégis olyan nyugodt volt. Minden élt körülöttem. Úsztam egyet, aztán utána elfogyasztottam a kis húsvéti vacsorámat. Szerény vacsora volt, de azt hiszem, hogy ez volt az életem egyik legszebb vacsorája. Hát kellemes húsvét. Tök egyedül. Illetve nem voltam egyedül, mert annyi élőlény volt körülöttem. Aztán húsvét után kaptam egy csomagot. Édesanyám elküldött egy csomó kacatot, meg néhány házi finomságot, amit ő készített. Úgy ettem a rántott húst, mintha kollégista lennék. Toltam 2 pofára. Aztán azt, hogy ennyi mindent kaptam, inspirált. Változtatni szerettem volna. Ha már a természet megújult körülöttem, akkor úgy gondoltam, hogy megújítom a kis kunyhómat is. 5 hét után szereztem a Tiszaparton egy csomó bontott lécet, szegeket, kalapácsot, fűrészt, és nekiálltam. Aztán készítettem polcokat, asztalt, mindenféle hasznos tárolóeszközt, és mindent szépen a helyére tettem a kunyhóba. Édesanyám azt mondta egyszer, hogy az ember fel akarja szabadítani magát, akkor énekeljen. És én akkor is énekelek, hogyha nem tudom a szöveget. I know your eyes in the morning sun. I feel you touch me in the pouring rain. And the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. And you come to me, oh the summer breeze, keep me warm in your love. Then you softly leave, and it's me you need to show. How deep is your love? Is your love? How deep is your love? I really need to learn, 'cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all share. Megmentettelek. Leszünk barátok. A tegnapi adatok szerint újabb 99 magyar állampolgárnál mutatták ki a koronavírus fertőzést, és ezzel csaknem 2400-ra nőtt a beazonosított fertőzöttek száma. Meghalt 11 idős krónikus beteg, így már 250 ember vesztette életét, 401-en már meggyógyultak. Meddig tart még ez az egész? Talán nem is pusztítani jött a vírus, hanem tanítani. Jó reggelt, Tiszató! Tiszta udvar, rendes ház. Most már belülről rendben van a kunyhó. Kívülről szeretném csinosítani. Lefestem, korlátot építek a teraszra, virágokat teszek az ablakba, lampionokat a tetejére, egy széljelzőt. Aztán és téged is építek. Ide a sziget csücskére. De egy kisebb fajta tervezői bravúra lesz szükség, hogy nem moss el a víz. Itt mindig olyan nagyok a hullámok, meg a szél. Mindent elterveztem és lerajzoltam. A
kacatok között még festék is van, úgyhogy csak bele kell vágnom. Isten úgy teremtette az embert, hogy mi is képesek vagyunk teremteni. Bárki. Még nem tudom, meddig tart ez az egész. De amíg otthon vagyunk, megszépíthetjük az otthonunkat, és egy szebb világba kezdhetjük újra. És talán nem onnan kezdjük újra, ahol abba hagytuk, hanem egy bölcsebb, okosabb világba. Kitartás nektek, talán már nem kell sokat várni. Jó egészséget és viszlát a Tiszán. Hozzá se nyúltok a kukoricához. Mikor fogok én már egy nagy pontyot? Addig itt maradok.